A pont nélküli kiskanizsai csapat jól helytállt az első félidőben, hiszen egyenlő erők küzdelme zajlott a pályán. A 30. percben Takács Dávid szép egyéni megmozdulása után ugyan megszerezte a vezetést a Szepetnek, de két komolyabb lehetőség a sáska előtt is adódott. Ezeket nem tudták kihasználni Mutter Attila játékosai, a második játékrész elején pedig eldöntötték a 3 pont sorsát a hazaiak. Próbáltuk eltüntetni a két csapat közötti különbséget, ami a tabellán elfoglalt hely mutat. Gondolom az első fél időben sikerült is, annak ellenére, hogy egy gólos hátránnyal mentünk az öltözőbe. A második fél időben viszont már kijöttek azok a hibák, amit az elmúlt mérkőzéseken is. A szombati esőzések miatt a sáros talaj és a vendégcsapat szervezett védekezése is megnehezítette a hazai gárda támadójátékát. Az első fél időben sikerült Takács révén egy gólt lőni. Ezzel előnnyel mehettünk a szünetre. A második félidő elején úgy gondolom, hogy sikerült eldönteni a mérkőzést, hiszen Nagy Novák és Kobra révén 4-0-ra sikerült már. 4-0-ra sikerült már vezetnünk, aztán a végén a vendégcsapat egy 11-essel alakította ki a 4-1-es végeredményt. A mérkőzés összképét tekintve úgy gondolom, hogy a győzelmünk megérdemelt, viszont a vendégek nagyon szervezetten játszottak, ezért dicséret illeti őket. A balhétól sem mentes András Hidai rangadót az Ate nyerte, így ugyan egyel több meccset játszva, mint az András Hida SC, vezeti a megyei első osztályt a Szepetnek. A következő meccsét ismét hazai pályán játssza a Szepetnek, az ellenfél az Alalövő lesz jövő szombaton, míg a sáskák Teskándon játszanak október 11-én.